Sziasztok! Ebben a videóban ötleteket fogok mutatni kalandpályákhoz, mint az a videó címéből is kiderült. Szeretnék sorozatot csinálni belőle, de egyelőre nem merem odaírni, hogy első rész, majd meglátjuk, mi sül ki belőle, hát gyakorlatilag, hogyha van rá igény. Azért szeretnék belőle sorozatot csinálni, mert hát egyrészt szerintem hasznosan fogjátok találni azt, hogy milyen jó dolgokat ki lehet hozni a játékból, mármint hogy így pár parancsból, aztán már nem nagy újdonság, hogy milyen jó dolgokat ki lehet hozni, na, de itt tényleg az volt a szempont, hogy csak pár parancsból. Másrészt pedig én is nagyon élveztem, úgyhogy szívesen csinálok még ilyet. Na, de lássuk is az elsőt. Ez egy virágcserép, és azt a tulajdonságát használtam ki a virágcserépnek, hogy szövegesen lehet benne, vagy illetve kell megadni a virágnak azonosítóját, na de én nem egy virágot adtam meg. Most át kell váltanom túlélőbe, mert csak akkor működik a dolog egyébként, majd azt is megmutatom. Kalandban nem próbáltam ki, de gyanítom, hogy ott is működik. Tehát egy másik tárgyat adtam meg. Ha kiütöm most a virágcserepet, akkor kiesik belőle egy kard. Azért sérült kard, mert azt akarom ezzel mutatni. Hoppá, le is raktam. Commandbookba akartam belenézni. Mert azt akarom megmutatni, hogy a virágcserépnek az egyik... Tehát van ez az item, ezzel adjuk meg az azonosítót a virágnak, és van a data. Ugye van egy rakás red flower, és azon belül melyik. Na de ez más tárgynál is működik, tehát a karnál, hogy mennyire legyen sérült, vagy mit te, a gyapjú blokkot raktam volna bele, akkor melyik szín. Egyébként sima set block, rakjon egy virágcserepet. Csak azt írtam át. Na de megmutatom, hogy ez így kreatívba így nem dobja ki. Szerintem kalandbotba is ki fogja dobni, majd próbáljátok ki. Ugye kell egy olyan eszköz, amit tud virágcserepet ütni. A következő hasonló ehhez. Hogy hívják ezt? Na de jó. Ez a jukebox, ez a zenedoboz, vagy micsoda. Na ez már annyiban másabb, hogy ez látszik is. Itt már több teget meg lehet adni, látjátok, átneveztem, meg enchantoltam is. Ugyanis itt úgy működik, hogy van egy record item nevű tag, és ez egy object, vagy hogy is mondjam, tehát itt ugyanolyan formába kell megadni, mintha give-vel adnátok magatoknak. Vagy nem ehhez hasonlítom, mintha ládába raknátok egy tárgyat, tehát van egy ID, hogy mi a tárgynak azonosítója, hány darab legyen, és a tegen belül ugye egy rakás dolgot lehet, például nevet, meg az enchantot, meg stb. A virágcserébe ott csak ennyit lehet, azonosító, meg data. Itt viszont sokkal több mindent. És ugyanúgy kiesik bele, tök állat. Ja tényleg, azért van nálam virág, mert egyébként azt akartam megmutatni, hogy ilyenkor nem lehet beleültetni. Következő. Azt hiszem ez az armor stand lesz. Na hát, inkább megnyom. Tehát a lényeg az, hogy sétál az armor stand, ugye. Egy alacsony láthatatlan mob van ott. Silverfish, igen. Tehát ez ezüst hal. És akkor sétál, sajnos nem mindig előre néz. Na most pont nem hajlandó, de most egy kicsit, mintha előre felé. Na mindegy, ez így forgolódik, és néha tényleg előre megy, de... Vagy oldal az. Ez is egy ilyen tök jó apróság, amivel lehet csinálni ilyen, hát ilyen járókelőket gyakorlatilag. Jó. A következő. Ó, igen, ehhez fog kellene egy fákja. Ezt nem raktam ki előre. Na, szokott lenni olyan, hogy az ajtó mögött mindjárt van egy nyomólap, amivel aktiválunk valamit. Nos, hát ez ilyenkor így becsukja az ajtót, ha lelépünk róla. Ami kicsit... Hát nem olyan szép, az a lényeg. Főleg, hogyha láthatatlan ez a nyomólap, akkor ugye lebukik, hogy ott a nyomólap van. Most annyi a trükk, hogyha adtok jelet az ajtónak, például egy fákját raktok alá, akkor onnantól kezdve onnan mindig jelet kap, hiába nyomom le a nyomólapot, vagy engedem föl, akkor arra nem lesz hatással. Jó, hát nem a legbonyolultabb szerkezet, de eszembe jutott egy ilyen apróság. Aztán, ez most hirtelen nem tudom. Ja igen, ez a többször használható test for, ez is volt régebben, de úgy döntöttem, hogy most újra előveszem. Tehát ugye alapvetően, ha van benne egy test for és használjuk, akkor az úgy aktiválódik és jelet küld. Na de aztán úgy marad. És ugye csak úgy lehet resetelni, hogyha megnyitom a command blockot és rányomok a down-ra.
Na de van egy parancs, a blogdata, amivel ezt a success count értéket nullára állítjuk, akkor resetelődik, tehát mutatom. Így jelet küld, aztán újra meg lehet nyomni. Ugyanis ez a success count tag, ez a command blocknak van, azt mutatja, hogy milyen erősségű jelet küldjön. És ugye ha lefutatja a parancsot, akkor ez 1 lesz. Na de én parancsból átállítom, hogy ez legyen 0, tehát így parancssal resetelem, és akkor így többször lehet használni. Sima tesztforum benne. Jó, a következő az hasonló ehhez, vagy ennek az ellentéte, vagy párján, nem tudom. Ugyanaz a parancs, csak itt 10-et adtam meg, tehát itt nem resetelni fogja, hanem erősebb jelet fog küldeni, ezért egészen idáig el fog menni a jel. Ebből is egy sima tesztforma. Úgy. És úgy marad. Persze ezt össze lehet kombózni a resetelőssel, és akkor lehet ilyen erősebb jelet küldő, resetelő tesztfort is csinálni. Ez a blokk olyan, mintha lyuk lenne a közepén, erről eszembe jutott egy jó pofa dolog. Olyan, mintha egy dropper lenne, ugye? Csak sokkal jobb, mert ugyanoda dobja, nem össze-vissza. Meg hát más a dizájnja. Más a textúrája, máshogy néz ki. Hát például láda helyett tök jó, ilyen újratöltős láda helyett, így megnyomjuk a gombot és kidobja. Ja, azért megmutatom a parancsot, de a pálya letölthető lesz, úgyhogy meg tudjátok nézni itt élőben. Annyi, hogy egy tárgyat idézek meg. Raktam rá pickup delay, tehát hogyha én ide beleállok, akkor nem veszem fel ezonnal, csak egy kis idő múlva. Hogy szépen látszódjon az animáció, akkor is, hogyha közel állok. Mert ha ez 0 lenne, és úgy indítanám el, akkor azonnal fölvenném, és akkor nem repülne föl. Na mindegy, aztán ugyanígy megvan adva a tárgy, mármint ugyanez a szerkezet, mint amit mutattam a másiknál, hogy azonosító, darabszám, meg még ugye ezt lehet tovább fokozni, enchanttal, stb. És ez a motion, itt a végén a lényeg, hogy ami miatt mozog, a különböző tengelyeken X mentén 0, Y az a függőleges, az 0,5, és aztán megint 0, ugye ettől csak függőlegesen fölfelé repül. Jó. A következő, hát robbanós láda. Ez nem kicsit halk volt, remélem lehet majd hallani. Egy robbanás volt egyébként az effekt mellé. Itt a reset. Ó, csak a ládát nem rakja vissza. Na, mit csinál? Azt csinálja, hogy hát ugye leveszi a ládát, és aztán három parancs, az egyik a particle, a másik a playsound, a harmadik pedig egy klón. Itt alul ezt a sötétebb fát oda másra, mint hogyha megsütötte volna itt a deszkát, a padlót. Úgyhogy ennyi, szerintem ezeket nem is kell megmutatni, de ezek itt nem bonyolult parancsok. Aztán a következő, ez azt hiszem az egyszer nyitható láda lesz. Ja, gondolom. Ezt is kinyitom, mondjuk vannak benne tárgyak, vagy rakok bele tárgyakat, becsukom, és aztán többet nem tudok kinyitni. Ez kalandpályán tök jó csapdát lehet vele csinálni. Annyi, hogy egy blogdata lezárja ezt a logteget, rakja a táblára, a ládára. És ez ugye azt jelenti, hogy az ilyen nevű tárgyal lehet már csak kinyitni. Ez a reset egyébként. Segítom neki. Most már nem. Aztán az utolsó... Szia! Aztán az utolsó, szintén inkább csak ilyen látványos dolog. Ha megpróbálom kinyitni a ládatok, így kidobja a tárgyakat, amik benne vannak. Mutatom így. Talán jobban néz ki. Így kidobálja magából. Ez is tök jó ugye arra, hogy újratermelős láda. Csak egy kicsit másképp, mint ott ugye ott fölfelé dobta, itt kidobja magából, de igazából ugyanaz. Mert egy kicsit több command block van, ugyanis kezdem itt, tehát ez lerakja újra a ládát. Egy trap chestet rak, azért, hogy amikor ki akarom nyitni, akkor eltűnjön az a láda, és becsukódjon az inventory, tehát hogy így megpróbálom kinyitni, és így nem jön el az inventory, mert lecserél a ládát. Ez egy kicsit túlmagyaráztam. Aztán lecserélj egy wooden slabre itt alatta, aztán pedig egy egész deszkára. Hogy ez miért kell? Ha ez nem történik meg, mutatom, akkor itt kinyitom, és még mindig ott aktív. Ez a blokk itt küld a jelet.
és a következő nyitásnál már bele tudok nézni. Becsukódik, most már nem aktív. Szóval ezért van egy olyan, hogy ez egy fél blokkot rak le helyette, de meg tudom mutatni. Tehát egy fél blokkot rak le helyette, ez pedig visszarakja az egész blokkot. De most már nem küldje le, persze, még csak fél blokkon. Tehát így reszetelem. Azért nem rakhatok azonnal a deszkát, mert ha olyan blokk van ott, akkor nem hajlandó felülírni. Tehát ha ugyanolyan blokkot rakok le, akkor az neki nem jó. Talán füllel még lehet trükközni, de például úgy is meg lehet csinálni. Aztán ez a másik ág, itt három command blokk van, majdnem ugyanazon bennük, egyébként ugyanaz a tárgyidézés. Ez ugye a kő, itt nem ha nem adom meg, hogy milyen tárgy legyen, akkor alapból az kőblokk lesz. Csak a motion van megadva, és ugyanaz, mint ott a Ender portálnál, End portálnál, vagy hogy hívják azt a blokkot. Csak hát más a tárgy, meg egy kicsit más a motion, itt van. Itt már X-tengen is megadtam, látjátok, ez az első érték. Ne csak fölfelé repüljön. Egy, hú, de sok tárgyat kaptál. Szóval, most így hirtelen ezeket dobtam össze. Ha van rá igény, akkor csinálok még több részt, szívesen, tényleg tök jó, pár parancs. És szerintem tök látványosabb. Látványosak. Ezek ugye mind ilyen passzív szerkezetek, tehát nem kell hozzájuk jelgenerátorra, ez is nagyon tetszik bennük. Használjátok egyébként nyugodtan egészséggel. Nem érzem úgy, hogy ehhez nekem így hatalmas szerzőjogot kéne kötnöm, de aki úgy érzi, nyugodtan írek, hogy tőlem van az ötlete, megcsinálni kalandpályán, de nem harapom le senkinek a fejét, ha esetleg viták vannak belőle. Hát egyébként szokott lenni, szóval lehet, hogy jobban jártok. A kézikönyv óvjon.